Most, hogy az áram kérdése megoldódott, rátérhetünk a többi problémára, mert annyit elárulhatok, hogy lesz belőlük bőven. Itt van például rögtön a kútfúrás időpontja. Úgy tűnik, csak április elején kerül rá sor. Ez még nem is akkora probléma, hiszen május előtt úgyse nagyon locsolnánk semmit. Inkább abból a szempontból kellemetlen, hogy addig nem tudjuk kipróbálni a rendszert, amíg nem lesz kúp. Úgyhogy addig jobb híján megpróbáljuk kijavítani a Tifonon a nyilvánvaló hibákat. Kezdjünk is bele! Először is a vízágyú. Mindenképpen ki kell cserélni, erre már az előző gazdája is felhívta a figyelmet, mivel kopott, ezért néha beakad. De van vele még egy probléma. Ha alaposabban megnézzük, nem is a megfelelő méretű, ami ehhez a Tifonhoz passzol. Egyel nagyobbra lesz szükség, úgyhogy ezt leszereljük. Aztán itt vannak ezek az úgynevezett tűzoltó csatlakozók, amikkel össze van kötve a Tifon és a vízágyú kocsia. Ezek sincsenek túl jó állapotban, darabok hiányoznak belőlük, úgyhogy ezeket is le kell szerelni. Közben pont erre a célra muszáj volt beszerezni egy ilyen tűzoltó kulcsot. 3 méret van rajta, nekünk csak a legkisebbre lesz szükségünk. Nem egyszerű feladat, mivel régóta rajta vannak, csak némi melegítéssel sikerült. Meg ide majd kitalálunk valami erősebb csatlakozást később. Most megpróbáljuk letekerni a csövelt a dobról, hogy lássuk, esetleg ki van-e valahol törve vagy ilyesmi. Utána majd a traktorral visszatekerjük, hogy kiderüljön, megfelelően szedi magára a dob. Addig a tűzoltó csatlakozókat visszaraktuk, hogy a kocsit majd csatlakoztatni tudjuk hozzá. De előtte. Szokott lenni minden Tifonon ilyen kézi tekerő, ha nincs traktor, akkor se legyen ebből probléma. Ilyenünk sincs, de most készítünk egyet háztáji alkatrészekből. Egy régi kardánfej, egy 27-es csavar 2 anyával, egy darab laposvas és egy rövid betonvas darabból. Valószínűleg nem nagyon lesz rá szükség, de ki tudja. Most nekilátunk a letekerésnek. Itt bent a faluban ez sem egyszerű, mivel ezek a porták csak 200 méter hosszúak. Szerencsére a hátsó szomszéd megengedte, hogy az ő földjét is használjuk erre.
Kapuig csak a csövet húzzuk, utána kívül ráakasztjuk a vízágyú kocsiját is. Közben szeretnék pár szót mondani a csőméretekről. Valamiért ezeket szolban, vagy angolul inchben mérik. És az alapmértékegység az 1/4 szol. Minden méret ennek az egész számú többszöröse. Vagyis 1/4, 2/4, tehát fél, 3/4, 4/4, vagyis 1. És így tovább felfelé. Ez a cső, amit éppen tekerünk lefelé, 2 szoros. Ahogy a tűzoltó csatlakozók is. Az ágyú méreteire majd visszatérünk később. Úgy tűnik, meg is vagyunk. Látszólag nincs sérülés a csövön. Sajnos ezt elfelejtettem levideózni, de hogy kiderüljön, esetleg van-e szivárgás valahol, itt a vékonyabb cső helyére rákötöttünk egy 3/4-es locsolócsövet, és a csapról próbáltuk valamennyi vízzel feltölteni a rendszert. A két végét pedig ilyen gumikorongokkal zártuk le. Közben ez a kis csap eltörött, de ami nagyobb probléma, itt, ahol ez a vastag cső csatlakozik a forgódobhoz, már is folyik a víz. Ha ennél a kis nyomásnál ez a helyzet, akkor a 3-4 bárnál ömleni fog. Innentől van felvétel a szétszerelésről. Ez a két csavar tartja az egészet, úgyhogy nem tart sokáig leszerelni. Nyilván a gumigyűrűvel van a probléma. Az ujjal összerakni már nehezebb feladat lesz. Kicsit meleg vízbe kell rakni, könnyebben a helyére menjen. Egyébként érdekes megfigyelni azt is, hogy amióta elővették a tifont a fészer alól, összesen 35 mm eső esett. Szóval lehet, hogy elég lesz majd nyáron is csak kivinni a földbe, és nem is kell majd bekapcsolni.
Több órányi próbálkozás után derült ki, hogy egy mérettel kisebb gumigyűrűt sikerült beszerezni, ezért azzal nem fog sikerülni az összeszerelés. Végül el is szakadt. Igen, a belső karikája 63 mm, külső az jó, csak a belső nem akar rámenni. Van olyan, aminek a belső karikája 1 mm-re nagyobb, de a külső ugyanekkora? Van? Jó. De miután meglett a megfelelő méret, viszonylag könnyen a helyére ment. Kicseréljük a törött csapot, és felcsavarodunk egy új nyomásmérőt. Azután ellátogatunk a szürreálisan nagy csavarok világába. Ugyanis a cső végén lévő tűzoltó csatlakozót ezzel a hatalmas, 8/4-es, vagyis 2 szoros Horlanderrel fogjuk helyettesíteni. Ezen a kisebb csavarok, 65 mm-esek, ezt még be lehet fogni ezzel a nagy csőfogóval, de a középső csavar 89 mm. Ezért oda készítünk egy hozzáillő csavarkulcsot. Ez így néz ki. Most kimegyünk a cső végére, és ezt is összerakjuk. Többekben felmerülhet a kérdés, hogyha ezt itt összecsavarozzuk, akkor hogy fog majd beférni a kapun? Sajnos mi csak a videó vége felé szembesülünk majd ezzel a problémával. Közben megérkezett az új vízágyú is. A réginek 5/4 szoros volt itt a csatlakozása, és ekkora maga az ágyú. Az új pedig 6/4 szoros, de ehhez képest legalább 3-szor akkora, mint a régi. Ezekről egyenlőre ennyi. Nekilátunk a cső visszatekerésének, és beállítjuk ezt a csőterelőt, szépen szorosan tekerje egymás mellé a csövet. Hiába támasztottuk ki a kerekeit, így is el akart gurulni az egész. Ezért kikötöttük a traktorhoz.
Így már sikerült elindítani, és úgy tűnik, minden szépen működik. Azzal, hogy ez a görgő ott nem forog, ahogy ez sem itt a cső alatt. De ezeket valószínűleg csak meg kell kicsit jártatni. Itt érkeztünk meg a kapuhoz. Sikerült végül bejuttatni rajta, és nem kellett szétcsavarozni a csövet. Egész jól sikerült, szép szorosan feltekerte magára a csövet, úgyhogy ennek a résznek is elérkeztünk a végéhez. A következőben remélhetőleg már kutat fogunk fúrni. Addig is iratkozzatok fel a csatornára,
és nézzétek meg az előző 3 részt, ha még nem láttátok.